politikailag egy úgynevezett Kossuth párt. Na most ennek a Kossuth pártnak lett a Ferencvároson, mint kerületen belül az én nagyapám, mint egy sikeres, aránylag fiatal ügyvéd, a képviselője, és ő alakította aztán a Ferencvárosban a polgári kört. Ez a polgári kör, ez onnan indult ki a Bakács térről, és ez úgy volt, hogy voltak vendéglők, ahol esték, szabad, üzék voltak, hogy fradi körök alakultak. Ez egy hallatlan, gomba módra szaporodó üzék. Hát az akkoriban a kiskereskedők mind a Ferencvárosban, ez egy olyan népes terület volt, alakultak önszerveződés alkalmával. Igen. Na most ez a polgári egyesület aztán ugye egy mintát kapott, hát ugye egy kicsit talán az MTK meg 10 évvel előbb alakult a Magyar Testgyakorlók Köre, annak a ellensúlyozására is a polgári oldal indult meg, és szerveződött. És ez a polgári oldal fogta össze a Ferencvároson belül, mert ez a Ferencváros volt az a fajta réteg, amely a legjobban alkalmazott. Nem volt proli teljesen, és nem volt burzsúj se. Egy középosztályú polgárság, tehát ahol beleértendő az iparosok, a kereskedők, az értelmiségileg az a része egy köre. És ez alakította akkor azért. Most ennek az élére, bár apám volt ugye a Ferencvárosban, akkor mint országgyűlési képviselő, és hát minden az égvilágon a legnevesebb ember, ő alapított, ő állt az élére. És akkor lett a Ferencvárosi Torna Klub, amely ugye Torna Klub nevében, a Torna, mint alapító, még a futball nem volt benne, hanem benne volt például az atlétika tekintetében a birkózás, mert akkor az atlétika a birkózással is jelentette. Tehát például a birkózó szakosztály az, amely alakulása óta a Fradiban van. Tehát ezért ma is ez egy ilyen hagyomány, hogy a birkózók meg kell benteni, mert most is nehéz helyzetben vannak. Hát aztán rá egy évvel alakult a amatőr labdarúgás, és aztán hát ennek a sikeres sorozata, ami végigment minden, és a 30-as években apám alatt alakult a professzionista lipa. Ennek apám volt az egyik élharcosa a professzionizmus illetve bevezetésének, de ehhez éppen azért, hogy próbálják ezt a sportágat függetlenné tenni az összes többi sportáktól. Akkor lett a szakosztálynak a jelképe turulmadár. Akkor lett a turulmadár a jelképe, és ugye ez a 3 E betű, ez az alapítás óta megvan, és ebből a legfontosabb volt, ami a Fradinál mindig az erkölcs. Az erkölcs volt a legelső, amely, és a második az egyetértés. Ezek olyan fontos eszközök, amik végigvonultak a Fradi üzén. Az erő az adatott a sporttal, és adatott az életkorral, mindennel, de ez a 3, ez egy egységes, ez azóta is jelkép. Ugye apám akkor halt meg pontosan, amikor visszacsatolták a Felvidéket, 38-ban. És a sírjára az van ugye ráírva, hogy életed a magyar sporté volt, halálod legyen a magyar feltámadásé. Ez a első bécsi döntés idejében, ugye, aminek most volt az évforduló. Ez már most van az évforduló. Ugye, már akkor optimistán ez lett, ma is ott van a 41-es parcellában, a Kerepesiben. Azóta ugye az alapító nagyapám, akinek külön volt síremléke, azt kihantolták a kommunizmus alatt. Még jó, hogy szóltak, és átvittük apámhoz, úgyhogy, és aztán oda bevésettük apám síremlékébe a nagyapámnak a nevét, és a nagyapám 2 feleségét, azóta ott nyugszik a édesanyám, és ott nyugszik a bátyám is. Úgyhogy az egész családnak ott van. Most nagyon szépen megcsinálták a környéket, mert ott kipucoltak egy csomó, a lejárt sírokat eltávolították, úgyhogy nagyon szép ilyen kis tér alakult ki közte, és hogy mondjam, hát a temetéséről hagytuk abba, ugye? Igen. Hát én azt mondom, hogy én életemben még ennyi embert nem láttam. Utoljára ez a híres Jenőféle, Dalnoki Jenőféle temetés volt ilyen hasonló. Ott voltam szegény Jenő bácsi temetésen. Nem mondok keveset, de újsághírek is benne voltak. Szegény Aszlányi Károly tudósított még róla. Hallatlan nagy fradista volt. És
körülbelül 15-20 ezer ember volt ki a temetésen. A Salgótarjáni úti kaputól az éig álltak az emberek. A játékosok mind ugye megvan, a koporsót saját vállukon vitték a ravatalozóból körülbelül egy olyan 300 méterre lévő, 500 méterre lévő sírhoz. Úgy vitték az égvilágot. Hát én 10 éves voltam akkor. Szóval köztem és az apám között olyan volt a kapcsolat, hogy 5 éves korom óta nem ment sehova, én nélkülem jóformán. Minden Fradi öltözőbe mindig engem vitt magával. Én bementem az öltözőbe. Te meg az unokádat. Hát én meg az unokádat. Ez így van. Ez így van. És énekelték a himnuszt, vagy a Fradi indulót is a temetésen? Nem. A himnusz az volt, de Fradi induló. Erre nem emlékszem. Őszintén szóval akkor, szóval én gyerekként olyan, szóval valami olyan, mert nem lehet ezt elmondani, mert én hónapokig úgy ébredtem éjszaka, fölriadtam, hogy azt álmodtam, hogy apám még itt van. Hát ügyvéd volt, külön szobája volt a rendelőnek, ugye a lakásban, úgy volt a Hölgyes Endre utcában, külön bejárat, külön szoba, előszobán keresztül, hát ügyvéd ugye minden, és volt ott az is rokon volt a titkárnő, vagy képíró, nem tudom micsoda irodában, és jött be, és én nekem volt, soha anyámnak például nem volt szabad bemenni, ha fogadott, vagy valami legalább tiltam, mert onnan is be lehetett menni a lakásból, ugye, és én bementem, odaültem, és apám tárgyalt, beültem az ölébe, és én is tárgyaltam. Olyan kép van, a András úton végig sétálunk, én vagyok 6 éves, 5 éves, apám pedig egy nagy, hát elég nagy, robosztú 183 centis ember volt, és 96 kiló, de az eloszlott, és nem kövér ember volt. Megyünk, és fogja a kezemet az utcán, és megy, legyúl értem, és én a kis töpölcsű svájci sapkába sétálok. Ilyen kis családi fotók még vannak, az ember előveszi, és így kellemesen emlékezik. Na, Ferencváros lett az ország legnépszerűbb klubja. Mert a sikerek, az üldözés. Sikeres volt, és ugyanakkor a legjobban őt üldözték. Én is ezt a kettőt tartom. Szóval a Fradi a kommunizmusban a legnagyobb üldözött volt, ezért a burkoltam, mert én merem állítani, hogy a magyarság nagy része a kommunizmusban antikommunista volt, lélekben és szívben. Ezt én merem állítani, mint ahogy a magyarság mai része szintén antikormány ellenes, illetve antikormány érzelmű. És miért? Hát ütik, verik a Fradi. De őszintén szólva azért tárgyilagos akarok lenni. Amikor a Fidesz kormány volt az uralmon, a Deutsch úr, elhívtuk a Deutsch Tamást, leültettük velünk szembe a Fradi baráti kör. Elmentük, és én ott a plénum előtt beszéltem, mondom, kedves Deutsch úr, végtelenül örülünk, hogy önök csinálják a dolgokat. Egy nagyon nagy dolgot azonban vegyenek tudomást. Az FTC, a Ferencváros nem egy a 100 közül, hanem a Ferencváros a Ferencváros. A Ferencváros egy hungarikum, tehát nem lehet úgy kezelni, hogy futottak még. Ezt nagyon kérem, vésse, akkor volt kezdőminiszter és a bemutatkozása volt a Fradinál, vésse magának mindig ezt a fejébe, hogy a Ferencvárosban egy óriási szövetséges tud találni a szurkolók táborban. Leköszönt, illetve elmúlt a dicsőség, Deutsch Tamás elment, utolsó ténykedése, hogy a Ferencvárosi stadion rekonstrukciójára félretett állami támogatást egy tolvonással odaadta az Újpestnek, és abból lett a Dózsa stadion renoválva. Hát ezt én nem tudom megbocsátani a Deutsch Tamásnak. Úgyhogy én most ezért mondom, hogy én nem abból mérem, hogy ő fideszes vagy MSZP-s. Én azt mondom, a Benedek Fülöp, mint Fradi elnök, tisztességesebb volt sok mindenben. Én akkor a szívós alatt a Benedek Fülöp volt, akinek lehetett mondani, mert a szívós oda se hallgatott ránk, nagyképű volt, azt hitte, hogy ő mindent tud, és úgy kezelt le bennünket, hogy na, ez szükséges rossz.
Nem vett ember számba bennünket, a Fradi baráti köt, a Dodót se. Akkor a Mészáros Dodó volt az elnök. Hát én végigcsináltam, még akkor Ancsa volt a titkárunk, meg szóval ma is Fradit bizonyító emberek voltak. Mondjad. Az, Dajcs, szóval rettenetes az, hogy a Fidesz kormány alatt nem kapta meg a Ferencváros. Nem az, hogy nem kapta meg a támogatást, hanem ellene fordultak. Akkor még nem volt sok transzparens a stadionban, én készítettem saját magam, saját kezűleg egy transzparenst, és azt hosszú-hosszú ideig vittem. Az valami olyasmi volt ráírva, hogy Dajcs el a kezekkel a Ferencvárostól. Mert ugye ő el akarta venni a kezelői jogot az FM-től, és el is vitték. És volt az a beléptető rendszer is, szóval mindent hagyjuk. Szóval sajnos ez szomorú, hogy a Fidesz kormány is úgy viszonyult a Ferencvároshoz, mint egy mostoha gyerek. És ezért vagyok csodálatos, hát bocsánatot kérek, ha politikusok a saját érdekeiket is nézik, hát azért a politikusnak nem mindegy, hogy milyen rétegek és milyen mennyiségben támogatunk le. Nem kétséges, hogy a Ferencváros szurkolótábora egy bizonyos politikai szintet, mennyiséget képviselni is nem elhanyagolandó. Mert ezt soha nem lehetett, én merem állítani, a zöme magja nem szélsőséges, vannak, amikor elkeseredetten sajnos elítélendő dolgokat, én végtelen elítélem azt, hogy a saját buszukat megdobjálják, mert megint magunknak okozunk kárt. Végtelen elítélem, hogy a szállókat szagdatják, minden. Ez benne van sajnos a pakliban, de ez nem Fradi szurkoló. De nem erre lehet, mindig azt mondom, hogy akkora csüccsedék van a Fradiban. Mondom, elnézést kérek. Semmivel nem több százalékában, mint az újpesté, a diósgyőri, a kispesti és többi, csak mivel abszolút számban a Fradi Drucker 1 millió, annak a 10%-a 100 000, míg az MTK 1000-nek a 10%-a csak 100. Így van. Hát ez a különbség, de a 10% mindenütt megvan. Aki azért megy ki esetleg, hogy balhé van, jó balhé, mert ilyen is van sajnos. Aki azért megy ki, hogy a balhét keresi. Segíteni akartunk a Orbánéknak választáskor. Még talán a 2002-esnél, de nem tudom, lehet, hogy a 2006-osnál. Fradi-Újpest meccs következett közvetlenül a választás előtt, és de akkor, mikor még szabad lett volna propagandát csinálni, megkértük az Orbánt, közösen az újpesti szurkolókkal megbeszélve, megkértük az Orbánt, hogy ő végezze a kezdőrugást. És hosszú-hosszú ideig, 2 héten keresztül hidegettek bennünket, hogy majd jön, igen, lehet, még nincs döntés. Mi többször rákérdeztünk közösen az újpestiekkel, hogy és akkor bizonytalanak voltak, hogy lehet, hogy a szurkolók nem mindegyike fogadja. Az Orbán nem Fradi Drucker. Újpest Drucker, de tisztelettel mondom, én együtt ültem vele egy Fradi-Újpest meccsen, amikor nyertünk, és láttam az arcát, mikor gólt rúgtunk. Ez mindent elmond. Nincs ezzel semmi baj, de Fradi-Újpest meccs lett volna, vagy volt a Fradi pályán, és közösen a két szurkolótábor, az Újpest és a Ferencváros szurkolótábor megegyezett abba, hogy megkéri az Orbánt azért, hogy a egységet mutasson a két ellenséges vagy ellenfél szurkolótábora, hogy igenis közösen támogatja, és egy példát mutat tulajdonképpen, mint most a szlovákiai események kapcsán az egész ország szurkoló társadalomnak összefogott. Tehát, és nem merte elvállalni a Fidesz, hogy az Orbán kezdőrúgást végezzen. Egy adalék arra, hogy nem csak a Dajcs, hanem amikor a Fradiban volt az a tévedés, és a Kovács, emlékeztek, az év feltalálója, Czelládám. Czelládám, igen. Akkor a Kovácsék még már benn voltak elnökségben, mindenben a Celládámék, és akkor volt egy Fradi-Újpest meccs, a Furujás szobájából mentünk ki a lelátóra, ott volt az Orbán, és én mögötte ültem egy sorral. Akkor mondom, hogy láttam az arcán, hogy tudtam mindig, én azt hittem, hogy a Mészőhöz viszi egy kicsit a kapcsolat, először azt hittem, hogy Vasas szimpatizánssal, mert a Mésző Kálmánnal jóba volt, de aztán rájött